Üdvözlök mindenkit a legújabb Ensight videóban. A mai részben egy elképesztően látványos, ám korán sem kezdőbarát hangyafajról lesz szó. Ez egy igazi ragadozó hangya, messze földön híres rovarvadász, egyike a legkedveltebb fajoknak a hangyász hobbisták között. A történetünk ebben a dobozkában kezdődik, de hamarosan egy új, sokkal méltóbb helyre költöztetjük majd kicsi szörnyetegeinket. Főszereplőnk nem más, mint a Harpegnathos venator. Ez a különleges vadász könnyen felismerhető jellegzetes, előre nyúló rágóiról. De nem csak a külseje, hanem életmódja is nagyon különleges. Itt az ideje, hogy félresöpörjünk szinte mindent, amit eddig a hangyákról tudtunk, mert ez a faj nagyon sok ponton különbözik a többi hangyától. Mielőtt tovább mennénk, megkérek mindenkit, hogy ha még nem tette, iratkozzon fel a csatornánkra, és kattintsa be a csengő ikont, hogy értesülhessen a legújabb tartalmainkról. Videóink mostantól nem csak angol, de spanyol felirattal is megjelennek, melyet a feliratok között tudtok kiválasztani. Azt egyből láthatjuk, hogy ez egy kifejezetten koszos élőhely, és nem azért, mert elhanyagoltam őket, hanem azért, mert a venator éppen az ilyen élőhelyet szereti. Ha megpróbálnánk egy szokásos, plexifészekben alacsony pára mellett tartani, akkor szinte biztos, hogy elpusztulna, ezért olyan egyedi környezetet kellett kialakítani neki, ami párás, tettem bele tehát talajként nedves kókuszrostot. A pára azonban további problémákat okoz, mint a penészedés vagy az atkásodás. A talajba telepítettem egy kis takarító csapatot, amely ugróvillásokból és trópusi fehérázkákból áll. Ezek a kicsi lények elfogyasztják a rovarmaradványokat és a gombákat, így tisztán tartják a környezetet a venátoroknak, jelenlétük elengedhetetlen tehát ahhoz, hogy sikeresen nevelhessük ezt a fajt. Ezek a koszos kémcsövek azért vannak a dobozban, mert egyrészt biztosítják a párásítást, másrészt a penészgombák igazi terített asztalt kínálnak a takarítócsapatnak, akkor is, ha épp nincs mit elfogyasztani a hangyák után. Az egyik kémcső mellett egy venator koponyát találtam, ha nem lenne takarítóbrigádunk, ez már biztosan leatkásodott vagy berohadt volna. Megfertőzte volna a környezetét, és nem maradt volna meg ilyen szép egészben a párás körülmények között. Ha jobban megnézzük, láthatjuk, milyen hatalmas szemei vannak a venátoroknak. Látásuk nagyon jó, és nagy hasznát is veszik a vadászataik során, hamarosan megmutatom majd nektek. És persze itt van a hatalmas rágójuk, ami teljesen máshogy néz ki, mint a legtöbb hangyafajnál. Hegyesen előre nyúlik, akár valamiféle kard. A Harpegnathos nemzetség neve is erre utal. Első fele a görög harpe szóból származik, amely hárfát jelent és ívelt fegyverre, például sarlóra utal. A szó második fele, a gnathos, pedig állkapcsot vagy szájrészt, esetünkben rágókat jelent. Durva fordításban tehát a Harpegnathos fajokat nevezhetjük sarlórágójú hangyáknak, amely nem csak a venatorra, de a vörösebb színezetű Harpegnathos saltatorra is igaz. Latinul egyébként a venator szó vadászt jelent, ami szintén erősen jellemzi ezt a fajt. Ha jobban megnézzük a rágókat, láthatjuk, hogy azok előre nyúló része fogazott, de látható rajta egy kisebb elágazás is, ami mögött viszont sima a felülete. Rágójuknak ezt a részét a fiasítás mozgatására használják, amit a sima felület és az óvatos mozdulatok miatt nem sértenek meg akkor sem, ha éppen költöztetik őket. Rágójuk tehát multifunkciós, az óvatos, fészek körüli munkákra és a veszedelmes vadászatokra egyaránt jól tudják használni. Kétségkívül ezek a rágók félelmetes vadászokká teszik őket, és ha ez még nem lenne elég, a venátoroknak van még egy érdekes képessége, ami óriási előnyt jelent nekik a vadászataik során. Ezek a hangyák bizony ugrani is tudnak. Ezzel a trükkel gyorsan kimenekülnek a veszélyhelyzetekből, támadáskor pedig a leggyorsabb prédát is el tudják kapni, ha rávetik magukat.
Magyar nevük, a fekete ugróhangya is erre a képességre utal, de angol nyelvterületen is gyakran nevezik őket Asian Jumping Antsnek, vagyis ázsiai ugróhangyának. Dél-Kelet-Ázsiában őshonos. Fullánkos faj, és csípésük állítólag fájdalmas, de én még nem hallottam olyan tulajdonosról, akit megcsíptek volna. Ha kellő tisztelettel bánunk velük, és nem szorítjuk le őket, akkor fullánkjukat nem használják ellenünk. A magas páraigény miatt, tehát nedvesebb, például itongfészekben ajánlott tartani őket. Ezt a fészket egy barátomtól kaptam, ő készítette, ez lesz az új lakhelye hangyáinknak. Ezt a régi üvegterráriumot kapják majd meg, de előtte ki kell takarítanom az előző lakók után. Amennyire tudtam, tisztára pucoltam, bár valaha ez egy akvárium volt, így a vízkövet sajnos nem tudtam teljesen lekaparni róla. Azt remélem, nem fognak zavarni a foltok a későbbi felvételeken. Mivel hangyáink méretük ellenére kifejezetten jól másznak, ezért mindenek előtt körbekenem a terráriumot babaolajjal, ami egy átlátszó réteget képezve szökésgátlóként fog működni. A fészek a terrárium egyik sarkába kerül. Ki van alakítva benne egy nedvesítő kamra, amit egy fecskendővel tudok feltölteni. Az itong-szivacsos szerkezete rövidesen magába szívja és elvezeti a vizet, így egységes páratartalmat biztosít a fészekben. A régi dobozban még kémcsőben laknak a hangyáink, szerencsére éppen mindenki bent van, úgyhogy a kémcsövet lezárva egyben tudom átrakni a bolyt. A többi koszos kémcsövet is kiveszem. Mivel ezekben főleg ugróvillások laknak, ezért ezek is átkerülnek az új farmba, bár egy részüket megpróbálom kirázni a talajba, amennyire tudom. Most egy kicsit jobban szemügyre tudjuk venni a venátorokat. A nedves környezetben 10-20 petét nevelgetnek. Élőhelyükön még néhány pici ugróvillással is osztoznak, de láthatóan békében megférnek egymás mellett. A venátorok nem eszik meg őket, és az ugróvillások sem dézsmálják meg a petéiket. Ez a példány a királynőjük, aki az összetettebb toráról ismerhető fel. Ő pedig egy sima dolgozó, neki nem annyira összetett a tora. Ezen a ponton megint meg kell állnunk egy kicsit némi magyarázattal. A legtöbb kezdő hangyafaj ugyanis önálló államalapítású, királynője nagy és kövér, a dolgozók kisebbek, könnyű őket megkülönböztetni egymástól. Ezzel szemben a venátor a primitív hangyafajok közé tartozik, közelebb áll a hajdani őshangyákhoz, náluk nem specializálódtak még annyira a bolyon belüli szerepek, mint a legtöbb mai hangyafajnál. A királynő és a dolgozók testhosszukban és külső jegyeikben is nagyon hasonlítanak egymáshoz, egyedül az összetettebb toráról és a korábbi szárnyak helyéről lehet a királynőt megkülönböztetni a dolgozóktól. A közöttük lévő hasonlóság nem csak a külső jegyekben, de képességeikben is megmutatkozik. A legtöbb ma élő hangyafajra jellemző, hogy a királynő elpusztulása után elnéptelenedik és kipusztul a boly. Kivételt képeznek ez alól a primitív hangyafajok, ugyanis náluk a királynő elpusztulása után egyes dolgozók képesek továbbfejlődni, megtermékenyülni és új királynővé válni a kolóniában. Így a venátoroknál is elméletileg bármeddig képes lehet egy erős boly megújulni. Tudom, most sokaknak felcsillant a szeme, de ez a téma sajnos összetettebb, mint gondoljátok, és ahogyan az gyakran lenni szokott a természetben, nem is olyan egyszerű, mint elsőre hangzik. Egyrészt új királynőt csak is az erős bolyok képesek kinevelni, így csak a tapasztaltabb hangyászoknak lehet sikerük vele. Sok türelmet és gondoskodást igényel a dolog. Mivel a primitív fajoknál minden rangidős dolgozóban megvan a lehetőség egy új saját kolónia alapítására, ezért nem olyan nagy náluk az összetartás, mint a többi hangyafajnál, gyakoribbak a belső viszályok, a széthúzás és így a megtorlások is. Amíg uralkodik az eredeti, bolyalapító királynő, addig igyekszik minden erejével megakadályozni, hogy bárki a trónjára törjön. Időnként ugyanis előfordul, hogy a királynő jelenléte mellett is megpróbál egy egyed a háta mögött petéket rakni, és átvenni az uralmat vagy új bolyt alapítani. Ennek leverésére éppen ezért nem ritkák a bolyon belüli rivalizálások.
kiszedett kémcsövek alatt láthatjuk, hogy milyen sok apró ászka bújt meg. Ez a nedves kókuszrost bizony tele van élettel, ezért úgy, ahogy van, átborítom az egész talajt az új helyre. Még egy lisztkukac is előkerült, aki úgy látszik eddig el tudott bújni a vadászaink elől. A talajban főleg ászkarákokat látok, de átrakom a kémcsöveket is, melyekbe az ugróvillások húzódtak be. A hangyák kémcsöve kerül bele utoljára. Nagyon félénkek, az első dolgozó csak 20 perccel később merészkedik elő óvatosan a kémcsőből, és amint meglátja, hogy kamerázom, rögtön visszatolat a kémcsőbe. Bizony sokkal jobb a látásuk, mint eddig bármelyik hangyának, amiről videót csináltam, úgyhogy jobb lesz óvatosnak lenni. Védekezésül még egy talajdarabot is bevisznek a fészkükbe, hogy elfalazzák magukat. Ha újra megnézzük, láthatjuk, hogy a dolgozó rágójának alsó villáját használta a munkavégzésre. Legalább most élőben is láthattuk, hogyan használják multifunkciós rágójukat. A szabadon kószáló lisztkukac hamarosan odatévedt a kémcsőjük elé. Mozgolódása felkeltette érdeklődését az egyik dolgozónak. Kíváncsian nézegeti, vizsgálgatja, de végül békén hagyja, inkább visszahátrál a kémcsőbe. Még mindig nem elég bátrak a vadászathoz. A kolónia a kémcsőben rendezgeti a petéket, egyelőre semmi szándékuk körülnézni, úgy tűnik egészen jól el vannak odabent. Bosszantó módon a lisztkukac az első, aki az új fészket vizsgálgatja. Egy pillanatra megijedtem, hogy ő fog beköltözni, de szerencsére hamar érdeklődését veszti, és tovább mászik. Fél órával később merészkedik elő ismét egy dolgozó. Megy egy kört a kémcső előtt, majd visszamegy a fészekbe. 3 nappal később viszont már kint találtam az egyik dolgozót a kifutó egyik sarkában. Gyanúsan nézelődött a lisztkukac mellett, a fészek mögött. Jobban megvizsgálva, a kukac gyanúsan mozdulatlannak tűnt. Lehet, hogy levadázta őt a venátor, fullánkjával mérget fecskendezett bele, és lebénította áldozatát. Ezek a hangyák sajnos igen kegyetlen vadászok, nem csak akkor vadásznak, ha éhesek, szinte mindenre támadnak, ami a környezetükben mozog, és amiben prédát látnak. Még ijesztőbbé teszi a becserkészést, hogy vadászat előtt jellegzetesen rázzák a potróukat. Képzeljük csak el, hogy rovar szemmel milyen ijesztő lehet, amikor egy ilyen veszedelmes ragadozó lesz ránk. Hamarosan a legbátrabb dolgozó elkezdte felfedezni magának az itongfészket. Sorban vizsgálgatja végig a kamrákat és a járatokat. Látjátok, hogy kiszúrta az ászkát? Végigköveti a mozgását, majd amikor megállapítja, hogy nincs vele dolga, tovább nézelődik. Azt még nem tudta eldönteni, hogy én veszélyt jelentek-e, ezért a biztonság kedvéért továbbra is szemmel tart. Támadt egy ötletem, hogyan segíthetnék nekik. Egy régi fekete pólóból kivágtam egy kisebb darabot, és leárnyékoltam nekik az új fészket, hogy sötét legyen és védett. A forgalom hamarosan megnő a kémcső és a fészek között. Direkt ezért raktam így a kémcsövüket, hogy minél közelebb legyen hozzá a fészek bejárata, és könnyebben költözzenek. Sajnos a fiasítás átcipelését nem tudtam felvenni, mert döbbenetesen gyorsan átköltöztek, de még éppen el tudtam kapni az elképesztő pillanatot, amikor az egyik dolgozó átcipelte társát az új helyre, a rágójánál felemelve. Gyorsan ki is szedtem a kémcsövüket, nehogy kísértést érezzenek visszaköltözni. A kémcsőben ezen a sarasfolton nevelgették a petéket,
Remélem az itongfészek azért komfortosabb lesz majd nekik. A bolya második kamrába költözött be, ide hordták át a petéiket, amiket most gyengéden őrizgetnek. Bizony ezek a félelmetes vadászok is hangyából vannak, ők is gondoskodóan bánnak utódaikkal, akármilyen ijesztően is festenek hatalmas, kartszerű rágóikat villogtatva a peték körül. A fekete szövetnél egyen jobb megoldás lehet, ha vörös fóliából vágunk ki sötétítést. A hangyák szeme ugyanis a vörös fényt sötétségnek érzékeli, így mi láthatjuk őket, de ők nem láthatnak minket. Fontos az ilyesmi a venátoroknál, hiszen nekik hangyához képest is jó a látásuk, és nem akarom stresszelni őket állandóan a fészek körüli mozgolódásommal. Egy gyors teszt, úgy tűnik ez megfelelő lesz. Viszont ez a fólia túlságosan hajlékony, úgyhogy teszek rá néhány réteg ragasztószallagot, hogy egy kicsit stabilabb legyen. Persze mindig történnek váratlan helyzetek, ha az ember hangyákról készít videót. Ez a kis fickó a forgatás közben átverekedte magát a szökésgátló olajon, és felmászott a farm tetejére. Egy ecsettel akartam visszaterelni, de menekülés helyett nézzétek, hogy nyújtózkodik érte előre szegezett csápokkal, hogy elérje. Szegény lisztkukac azóta sem mozdult, úgyhogy biztosan a hangyák áldozata lett. Hogy ne vesszen kárba, feldaraboltam és felkínáltam a hangyáknak a fészkükben. Az egyik dolgozó hamar megtalálta és izgatottan vette szemügyre. Hamarosan még több dolgozó jött ki, hogy megvizsgálja a furcsa élelmet. Időnként működni szokott, hogy darabolt rovarokat rakunk a fészekbe, a kifutóban nem esznek belőle, mert ez a faj nem dögevő, csak azt teszik meg, amit levadásznak, de ha a fészekbe helyezzük a darabolt rovart, akkor néha megtéveszthetjük őket. Ilyenkor azt hiszik, hogy valamelyik társuk vadászta le, és esznek belőle. Ezúttal sajnos nem fült hozzá a foguk, úgyhogy rakuk be inkább 2 élő csótányt, hogy maguk vadászhassák le őket. A buta csótányok egyből a hangyák fészkébe menekülnek, így pillanatok alatt levadásszák egyiküket. A rákapaszkodott venátorral együtt kimenekül a kifutóba, de már túl késő. A hangya kíméletlenül fogja őt és fullánkjával befecskendezi bénító mérgét. A másik csótány barátunk egyelőre megúszta a dolgot, de nem tanult társa hibájából. Kíváncsian vizsgálgatja a történteket, pont a veszedelmes hangya mellett. Szerencsére a venátor egyelőre túl elfoglalt, hogy vele is foglalkozzon. Félelmetes rágóival mozgatja frissen leterített áldozatát. A csótánynak bizony nem sok esélye volt. A vadász pedig, mint aki jól végezte dolgát, magára hagyja, és bemegy egy közeli kémcsőbe. Valószínűleg vár egy kicsit, hogy a préda teste teljesen elernyedjen a szétáramló méregtől. Rövidesen vissza is tér a tett színhelyére, hiszen még haza kell cipelnie áldozatát. Egészen a peték kamrájáig cipeli, hogy a kolónia együtt falhassa fel a frissen vadászott lakomát. Ezek szerint az általam felkínált élelem nem volt nekik elég jó, ki is veszem, mielőtt még jobban összekoszolná a fészket. 3 nappal később a csótány darabját kirakták a kijelölt szemetesükre.
Jól látszik, hogy korábban elhullott társaik maradványait is ide hordták a talajból, tehát ennél a fajnál is megvan a hangyáknál megszokott szemétgyűjtési szokás. A csótány testének csak a végét dobták ki, ezek szerint elég alaposan fogyasztottak belőle. A szemétlerakó alatt pedig néhány ászkarákot találunk, akik a maradványokból falatoznak. A kókuszrostos talaj nagyon sok párát elszívott a fészekből, ezért időnként újra kell nedvesíteni az itongfészket. Mivel külön kamránk van a víznek, ezért nem zavarjuk vele a hangyákat, a víz majd szépen lassan átszivárog az itong rétegei között. Most nézem csak, hogy hangyáink a petékkel együtt áttelepültek a legbelső kamrába. Sőt, nem csak a hangyák, de a pici ászkarákok is úgy tűnik kedvelik az itongfészket. A második csótányt kimentettem pár napig, mert nem akartam, hogy feleslegesen vadásszák le, ha már egyszer élelemhez jutottak. Most ismét berakom, mert már néhány nap eltelt a legutóbbi étkezésük óta. Ez is egy olyan nehézsége ennek a fajnak, ami miatt csak haladó hangyászoknak ajánlom, hiszen ha nem tudunk rendszeresen, heti 2-3 alkalommal friss, élő rovart adni nekik, akkor a kolónia nem fog megfelelően szaporodni. A venátorok nem tudnak tartalékolni, mindent levadásznak, ami mozog. Mézet vagy cukros vizet egyáltalán nem esznek, halott rovart nem esznek, a túl nagy méretű rovaroktól pedig félnek és nem vadásszák le. Elég válogatósak, így csak akkor tudnak hosszú távon jól működni, ha rendszeresen biztosítjuk nekik a megfelelő eleségállatokat. Most jól láthatjuk, ahogy fokozatosan elszívja a kókuszrost a nedvességet a fészekből. Ha majd az egész környezet párásabb lesz, akkor megszűnik ez a probléma, de addig is rendszeresen kell majd vizeznem a fészket. Csótány barátunk ugyanazt a hibát követi el, mint az előző. Ő is a fészekbe megy. A venátor első villámgyors támadása csak figyelmeztetés volt, de másodszorra már nem hibázik. Ezúttal is a külső küzdőtérben végez a csótánnyal, és a forgatókönyv szinte pontosan ugyanaz, mint egy héttel korábban. Erős rágóival ráfog az áldozatára, befecskendezi a mérgét, és addig nem ereszti, amíg a csótány teste erőtlenné nem válik. Az erős fogás csak ezután lazul, a venátor pedig szép lassan magára hagyja elgyengülő áldozatát. Büszkén sétálgat a kifutóban, végül hosszú idővel később jelenik meg újra, és izgatottan vizsgálgatja áldozatát. Mikor megállapítja, hogy az már nem mozdul, rágói közé fogja, és hazacipeli. A boly izgatottan fogadja az új vacsorát, és folytatódik az utódok felneveléséért folytatott körforgás. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, remélem tetszett ez a kis bepillantás kicsi, ám annál elszántabb vadászaink életébe. Ne felejts el kedvelni, feliratkozni és csengőikont nyomni, hogy elsőként értesülhess az új tartalmainkról, hiszen rengeteg hatlábú fenevadat kell még megismernünk ezen a csatornán.